I give the place to be. It's been like for a long time. I think they already know that I'm leaving. Do they already know that? Yeah, we do. You don't know that. Okay. What? Yeah. But we'll talk about it later. You'll translate it. Good morning, everyone. Jó reggelt mindenkinek. Jó reggelt. I'm so happy to see your beautiful faces. Annyira örülök, látom azokat a szép arcokat. I've missed you all. Nagyon hiányoztatok. De is nekünk. I have a few God stories to share. Van egy pár megtapasztalásom, Isten történet, amit szeretnék megosztani most veled. So the first story happened a few weeks ago. Az egyik az, hogy pár héttel ezelőtt történt. It was Sunday morning and I've been going to church. Vasárnap reggel volt egy gyülekezetem, mentem Pesten. Woke up, my phone was dead. I woke up and my phone was dead. When I woke up that morning, my phone was The phone? dead. My phone. I didn't understand phone. Amikor felkeltem, akkor azt vettem észre, hogy meghalt a telefonom. And I was like, not today, Satan. Not today, Úgy devil. voltam vele, hogy nem a sátán, nem. So I get up, Szóval felkelek, running to the train. konkrétan futottam a I didn't vonathoz. have my Bible, I didn't have anything. My Nem phone volt was nálam se dead. Biblia, se telefon, mert minek, csak I futottam. had some money for my ticket and that's Volt all. nálam valamennyi pénz, hogy jegyre legyen elég. I barely make it get on the train. I sit on the train. Éppen, hogy elértem, és akkor leülök. I'm like, what am I gonna do? I don't, my phone's dead, I don't have my Bible, I'm Mit fogok sitting csinálni there. a következő másfél órában, és nálam se telefon, se Biblia. So I'm sitting there and there's people that come sit around me, so there's someone next to me and people in front of me. És akkor ülök a vonaton, és így szépen telik meg a vonat, és ülnek körém az emberek. And normally I don't start a conversation, I just sit there. És általában ülök csendben, nem szoktam beszélgetést kezdeményezni, csak ott vagyok. But then I see this young girl and she had a shirt that had a logo. És akkor ott, ahogy ülök, észrevettem egy lányzót, akinek a pólóján volt egy logó. And I was like, that is a hungry can. It was the World of Life can. És kiderült, hogy egy életszava táboros logó van a lányon. I only know one camp in És Hungary. mondtam, hogy jó, hát én egyetlen egy tábort ismerek egész Magyarországon, és ezt And I'm like, I have to talk with her. és akkor úgy voltam vele, hogy hát muszáj valahogy szóba állni vele. So I sit there and I pray and God's like, you need to talk to És her. akkor ülök, imádkozok, meg mit csinálják, és akkor érzem azt, hogy az Isten indít, hogy beszéljek vele. Okay, so finally the other people around us leave and it's just me and her. És akkor végre így az emberek körülöttünk így elhagyták a szerelvényt, már csak ketten And I maradtunk. was like, hey, do you know English? És akkor így azt súlytam tele, hogy tudsz angolul? I don't know, she started speaking Hungarian, so I asked again. I was like, do you know English? És akkor válaszolt magyarul, elkezdett magyarul beszélni, de én kérdeztem, hogy angolul tudsz And angolul? she was like, yes, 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 yes. És akkor mondta, I hogy was te like, igen, tudod. And so I was like, I know your camp on your shirt. És akkor mondtam neki, hogy én ismerem a tábornak a logóját. And we started talking about, she's been going for years, and I was like, is there by chance do you know Jambol? És akkor előkerült az, hogy beszélgetek, és mondta, hogy évek óta jár, és kérdezte tőle And meg, hogy she's like, ismer engem. yes. És akkor kiderült, hogy igen, ismer. And I'm like, okay, God. He goes before us, he prepares the way. És érdekes volt látni azt, hogy Isten így előre elkészíti az utat, és hogy előre tervez így dolgokat. And so I'm just sitting there and I'm sharing my testimony and she's sharing her testimony of how her parents are going through a divorce and just a hard time for her. És megosztottam vele az én bizonyságtételemet, és ő is megosztotta az övét, és megosztotta azt is, hogy neki most a szüléppen egy milyen nehéz vállásban vannak. And I asked her, I was like, do you have a Bible? I asked her if she had a Bible. És megkérdeztem tőle, hogy van-e Bibliája. And she said, no, I don't have a És Bible. azt mondta, hogy nem, nincs neki. She's like, I've been praying. És azt mondja, hogy imádkozok. Basically, she said, I asked God for a Bible. És kértem Istentől egy Bibliát, mondhatni így. And I was sitting there and I was like, I think God just made a way for you to get a Bible. És azon gondolkodtam, hogy Isten most valószínűleg pont készített neked egy utat, hogy legyen egy Bibliát. So after church, I went to a store, purchased her a Bible, and this weekend I'm meeting with her to give her
a Bible. És Gyulai után elmentem az egyik könyvesboltba, és vettem egy Bibliát, és ezen a héten találkozni fogok ezzel a lányjal, és oda fogunk neki ezt adni. And she just couldn't believe it. És nem hitte. And I told her, God answers prayers. He hears his sheep. És mondtam neki, hogy Isten meghallgatja az imádságokat, és ő ismeri az ő bárányait, és meghallgatja őket. And that story is not about MaKellyn. I didn't do anything. És ez a történet nem rólam szól, mert nem csináltam semmit. We are called to be faithful. We are called to be a light. We are called to love his people. Hanem arról szól, hogy legyünk hűségesek. Arról szól, hogy Isten miért hívott el arra, hogy legyek hűséges, hogy legyek szerető, és hogy szeressem az embert. Every day we get so busy. We have a to-do list. We have to get this done and that done. And God calls us to be still. És minden héten nagyon elfoglaltak tudunk lenni. Megvan a kis listánk, hogy ez kell, hogy megtörténjen ezen a héten. És aztán Isten bevon az ő tervét. I encourage you to be still. Who can you love? Who can you pour into? És arra bátorítalak, hogy csendesedj el, és lásd meg azt, hogy ki az, akibe te tudsz önteni. Ki az, aki felé téged hív az Isten. My favorite Bible verse is in Psalms 23. És a kedvenc ige versem 23. You Zsoltárban don't van, have to read it. But it just says, the Lord is my shepherd. hogy az Úr az én pásztorom. He takes care of his sheep. Ő gondot visel az ő bárányairól. I will feel no evil, for you are with me. Nem félek a gonosztól, mert te velem vagy. Be reminded that he prepares a table before us. Emlékezzetek arra, hogy ő az, aki asztalt készít nekünk ellenségeink szem előtt. We are just called to walk in them. Nekünk csak arra van hívásunk, hogy kövessük őt, és hogy vele járjunk. I have another story, and then I'm going to kind of wrap up. Van még egy történet, aztán megpróbálom It's ezt. back home in North Carolina. Otthon, Észak-Karolinában. I was eating at Chick-fil-A. It's just a chicken. You can tell it doesn't matter. Otthon evett egy gyors étteremben éppen, ami egy ilyen keresztény gyors étterem van. And I'm ordering my food, and I could tell that the lady at the cashier, English was her second language, because she had an accent. You could tell. És amikor rendeltem, akkor észrevettem azt, hogy aki engem kiszolgál, a pénztáros, neki, ő nem amerikai, neki a második nyelv volt csak az angol. And God was like, you need to ask her where she's from. És azt éreztem, hogy arra indít az Úr, hogy kérdezzem meg, hogy honnan származik. I'm like, I'm not going to ask her. És úgy voltam vele, hogy de hagyjál! This is all happening in my head, I hope you guys. Mondom, és hogy ez mindig a fejemben történt, remélem értitek. And so I get up to order my food, and the cashier, she ends up asking me, I love your accent. And I was like, no way, I love your accent. És végül pont fordítva történt a dolog, hanem hogy ő szólt hozzám, hogy ő hogy szereti az én akcentusomat, én megmondtam neki, hogy én meg hogy szeretem az ő akcentusomat. And then I finally asked her, where are you from? És akkor végül megkérdeztem tőle, hogy amúgy te honnan származol. Does anybody want to make a guess where she's from? És tippeljetek, hogy honnan származol. Magyarország. Good. And she's from Hungary. És igen, Magyarországról származol. And she grew up in this town. És török Szent Miklósi. I like really pass out on the floor. I'm freaking out. Azt mondja, hogy majdnem ott fetrek a I'm like, oh, I mean, I am in Silva, North Carolina. Ott vagyok a saját szülővárosban, And God's like, Isten így rám kacsintott, és azt mondta, I'm like, okay, God. és akkor jöttem volna, hogy oké, Isten. I'm gonna wrap this up. I'm sorry, I didn't mean to preach a sermon. But I'm here to tell you that the Lord prepares the way. Szóval azért álltam most ki, hogy emlékeztessek arra, hogy Isten készíti az utat, és hogy Isten jó. I know that sometimes we get news that we're like, why God? Why is this happening? Why are you taking this away from me? Why are you calling me somewhere else? És lehetnek olyan pillanatok, amikor azt érzem, hogy Isten miért veszel el tőlem dolgokat, vagy hogy miért hívsz el valahol máshol. But be reminded that He is our shepherd. De emlékeztessetek magatokat arra, és emlékezzetek arra, hogy ő a pásztor. Now I'm gonna share some sad news. I wanted you to laugh. Now I'm gonna share some sad És news. most szerettem volna, hogy tevessetek egy kicsit, de most lesz egy pár szomorú dolog. But for the last couple months, I've been praying, just
what the plans of the Lord has for my life. Been praying for a while for that. És az elmúlt hónapokban azért imádkoztam, hogy át tudjam venni, hogy mi az Úr terve az én életemben. And while I was home, I prayed continuously, and God revealed to me that He's calling me to a different mission field. És ahogy otthon imádkoztam, azt éreztem, hogy arra hív az Úr, hogy egy másik szolgálat területre álljék velünk. So I will be leaving Szóval el fogok utazni. The second week of February. Február második hetén. So this week will be my last week in the schools. Ez a hét lesz az utolsó hetem And I iskolában. want you to know that this has been a hard decision for me. I've cried. És szeretném tudnátok, hogy ez egy nagyon nehéz döntés volt, és hogy sokat sírtam. But just as God called me to Hungary, He's calling me home. De ugyanúgy, ahogyan Isten elhívott Magyarországra, most ugyanúgy hív vissza. And I share this news to thank you for being my church family here. És azért osztom azt meg veletek, mert szerettem volna elmondani Thank azt, you hogy for- milyen hálás vagyok azért, hogy ti voltatok itt a családom, az én gyülekezeti családom. Thank you for encouraging me, praying for me. A bátorításodokat, az imádságotokat értem, And I'll leave with you today. Are you being obedient? és azzal szeretnék itt hagyni benneteket egy kérdéssel, hogy engedelmesek vagytok-e? I encourage you to be obedient to És Him. arra bátorítalak, hogy legyetek engedelmesek az Istennek. That's all I have. Okay, so just want to say thank you again. Ennyit szerettem volna mondani, és csak még egyszer köszönöm. Köszönjük szépen. It was a lot. Nem akartam.